És tisztelettel szeretném megkérdezni a tanár urat, hogy mit gondol arról, hogy ez a rendezvény esetleg biztosít-e kellő kikapcsolódást és energialevezetést a diákoknak itt, vagy ezután még azért szükség lesz egy levezető hangvaira, vagy egy kis hasonló témára? Hát azt gondolom, hogy a mozgásigényt kielégíti, a hangerő iránti igényt mindenképpen, nem tudom, lehet hallasz-e. Hát akkor egy üzenetet igen, biztos, hogy utána egy jó beszélgetés jól esik. Én bízom benne, hogy mindenki tekintettel lesz a saját egészségére és életkorára is. Ahogy hallatszik itt a háttérzajokból, úgy tűnik működik ez a feszültséglevezető funkció. Hát reméljük, hogy elég lesz. De ahogy látom, a nagyok már nincsenek itt. Spontán interjút szeretnék lezavarni. Hogy ide kavarodtál most te tulajdonképpen, mert te már öreg diák vagy, mint olyan? Pestre akartam menni, de ide jutottam, hát nem tudom, hogy. Hogy reggel elindultál és ide sikerült? Pontosan. És teljes lógás volt ma? Lógás? Mármint az egyetemről? Nem, benn voltam az első másfél órában. Értem. Bocsánat, hogy megzavarunk, de nem hagyhattunk, hogy elmenj mellettünk. Milyen volt a fantasztikus orbitális ABBA koncert? Hát az ABBA koncert... A színpadról persze, mert lentről jó volt. Élveztem, láttam az embereknek a vigyorgó arcát, ez mindenkelőtt nagyon jó érzés volt, viszont nem hallottam a gitáromból semmit, ami viszont kevésbé volt jó érzés, úgyhogy... De egyébként a hangulat szerintem jó volt. Szerintem is kellemes volt. A dalok azok honnan kerülnek? Ezek saját szerzemények szigorúan? Igen, az elején talán el is mondtam, hogy ezek saját szerzemények, lehet, hogy nem, de akkor most megteszem. Tehát ezek saját szerzemények, kivéve az egyiket, ami egy ilyen ír névzenéből lett. Van egy ilyen kis kottás könyv, amiben vannak ilyen ír névzenék, és ahhoz akkordokat találtunk, meg szöveget írtam még nagyon régen, és az így alakult. Meg egyébként még a Dezső, a zenésztársam Dezső, ő hegedű témát írt, meg basszus témákat írt hozzá. Mennyibe kerül, hogyha itt én jól akarok lakni? Jó étvágyat! Hát 50 forintért vehetsz sima üdítőt, 100ért rostost, és szendvicset vehetsz 50 forintért, paprikás 50, a sima pedig 50. És megéri ez nekem? Tehát, hogyha mondjuk egy pizzát akarnék venni, akkor gazdasági szempontból, meg megtérülési szempontból forduljak inkább hozzátok, vagy hívjak fel egy pizzériát? Inkább egy pizzériát. No. Hát egy apró kérdésem lenne, hogy a suli legkékszeműbb leányzója miért ül itt és miért nem tombol kint például? Tehát, hogy így az összes kollégina meg barátnő itt hagyott és nem hagy kibontakozni? Pontosan. Valakinek dolgozni is kell, úgyhogy én itt vagyok, igen. De majd talán megyek én is, hogyha visszajön valaki. Köszönöm szépen. Hiszem, hogy megtaláltuk az este leg-IT-orientáltabb kollégáját, aki még a legnagyobb koncert közepén is egy notebookkal próbálja az életét javítani. Mi a helyzet, hogy és mind dolgozol, hogy közben koncert van és te mégis? Nagyon örülök, hogy eljöttem a Black koncertjére, de hogy az előbb elmondták, a prem.blog.hu szerkesztem éppen, úgyhogy nem sokáig egy cikk fog megjelenni a koncertről, aki éppen a gépnél van és otthon van és kiadja ezt a remek műsort. Egyrészt sajnálom, hogy nem tudott eljönni, de legalább részesen tud lenni, hogy itt lehet lelkileg. Laudétur Jézus Krisztus, csak egy másodpercre megzavarhatjuk Péter atyát. Buliba igyekszik Péter atya? Nem, hanem rózsatüzéről jövök. Ja, értem, tehát csak jön és a cél az nem a B-épület annyira. Voltam, előtte voltam. Ja, értem. Nagyon nagyszerű ballagá, vagy mi volt, nem gólya bál, nem gólya színdarabok, meg a gólyák nagyon jól szerepeltek és ettek itt a... I love rock and roll.
Jó estét kívánok! Eljutottunk az est ahhoz a fénypontjához, amikor is lefele megyünk tulajdonképpen a lépcsőn, és megpróbáljuk bevenni és megtudni azt, hogy mi folyik itt lent. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mi folyik itt, kérem? Ez a smink szakosztály? És minkelik, mert nem voltam. Köszönjük szépen, a lányok úgy látszik, hogy nem annyira szeretnek Én ezért kötelet adott. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. A Blággal láttunk téged színpadon, most először látunk színpadon? Hát igen, most csatlakoztam egy pár hónapja, talán 3 hónapja Blág zenekarhoz. Én lettem a női énekes, jelenleg az egész repertoárt én vittem, Gergő ugye hiányzik, az EHT szegényként, úgyhogy pótolni kellett, így helyettesítettem őt. Te vagy a legmagasabb kollega a Blágban? Igen, én vagyok. Rendben, ennek nagyon örülünk, főleg mikor rázod a séródat. Mikor lesz a következő koncertetek? Hát ezt nem tudom megmondani sajnos, ez mindig olyan véletlenszerűen jön. Hol szeretsz a legjobban játszani? Blágba. De nem, mármint hogy helyszín, koncerthelyszín. Ez egy becsapós kérdés. Premontre-ig De hát ennyire egyszerű nem lehet. És amikor te éppen nem énekelsz a színpadon, fantasztikus módon, akkor mit csinálsz, mondjuk úgy mellesleg? Egészen pici korosztályon foglalkozom, óvónő vagyok egy óvodában. Ez nagyon király. Most tulajdonképpen találkoztunk egy Origi rocker óvónénivel, tehát ez nagyon kemény. Hanyatszorra is játszottatok most a Premiben? Ez jó kérdés. Legalább 5-szörre, 6-szorra. Hol a legjobb játszani? Várjál, ez egy becsapós kérdés. Hol a legjobb játszani? Ez tényleg egy jó kérdés. A Premontre mindenféleképpen az első helyen van. A második hely talán tulajdonképpen Máriafürdő volt eddig, de a Premontre abszolút. Értem. Senki jobb élet vár rád. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás. 8 óra munka, 8 óra pihenés, 8